itt vagyunk Spanyolországon, eljöttünk apukámékhoz, akik itt élnek, és ha már itt voltunk, akkor ellátogattunk egy volt kollégámhoz, barátomhoz, Bélához, és a feleségéhez, Eszterhez, akik meglépték azt, amiről sokan csak álmodunk, új életet kezdtek Spanyolországban, vettek egy finkát, vagyis egy spanyol birtokot, egy gyönyörű szép kis kőházzal, a hegyek között, mandulaligetekkel körülvéve, mindössze 30 percre a tengertől. Csodálatos! Elég rendesen lejöttünk a térképről. Egyáltalán hogy találtátok ezt a helyet? Ezzel kezdjük. Tulajdonképpen Barcelona alatti térséget néztük először. Nem találtuk megfelelőnek, tehát én úgy éreztem, mi úgy éreztük, hogy nem az, amit valójában szeretnénk. És miközben nézegettem a hirdetéseket, egyszer csak megjelent a szélen egy ház, és az pont ez a ház volt. És mi azt szerettük volna, hogy kicsi régi kőház, és hegyvidéki részen, de közel a tengerhez, és ez az volt. Igaz, hogy nem Tarragona tartomány, hanem kicsit lejjebb, egy 500 kilométerrel. A szomszédba. A szomszédba. És akkor így elkezdtük felfedezni ezt a vidéket, Marinalt, a Costa Blanca, ez egyáltalán mit jelent, és rájöttünk arra, hogy nem csak a ház, hanem a térség is az, ami megdobogtatja a szívünket. Ez ide kellett jönnötök. Igen, ide kellett jönnünk. Ez a ház ide hívott minket. És mikor született meg, hogyan az ötlet, hogy egyáltalán ide költözött? Mert azért ez egy nagy váltás. Ez nem nagy váltás. Ez semmi más, csak elhatározás kérdése és bátorság szerintem. Volt a Covid, nem kell róla beszélni, hogy kinek ez hogy esett, nekünk nagyon rosszul, de gondolom mindenki más. Volt, akinek nagyon jól, de nektek pont nem annyira. Nekünk nem annyira, és elgondolkoztunk, hogy régóta bennünk volt az, ugye mindenki iridli, mindenki mondja, hogy jaj, hogy milyen jó annak a külföldi nyugdíjasnak, aki fogja magát, az angol, a német, és akkor elköltözik Spanyolországba, meg Olaszországba, meg mit tudom én hova, és akkor ott éli a nyugdíjas éveit, és milyen jó neki. Úgy gondoltuk, hogy nem vágyjuk ezt meg. Tehát nem nyugdíjas éveket tolókocsiba éljünk Spanyolországban, hanem még érezzük magunkat annyira vitális embereknek, hogy egy új életet elkezdünk itt. Mit gondoltok, miért megy ez ennyire nehezen sokaknak? Mert azért nem nagyon sok ilyen sztori azért nincs. Egy-kettő van, de azért a legtöbb ember erről álmodozik, ahogy mondjátok, de aztán mégse hozza meg ezt a lépést. Miért okozza ezt? Az, hogy elmenni egy másik országba, kipróbálni egy másik típusú életet, más éghajlaton, az esetleg megcsalása annak, amiben ő beleszületett, amiből pedig lehet mozogni szabadon, és... Nekünk talán nincsenek meg annyira Magyarországon a hagyományainak, mert a körülnézünk a hollandok, igen, az angolok, igen, mind menet, ott azért már látjuk, hogy ez működik, nekünk meg ez még mindig olyan, igen, hogy annyi ideig értek a vasfüggöny mögött, hogy meg akkor igen, hogy fogunk, igen, akkor majd kommunikálni, de ti is kommunikáltok, pedig nem is beszéltek még spanyolul, igen, ugye, igen, és mégis elvagytok. Nagyon keveset beszélünk, ehhez képest tulajdonképpen bármikor meg tudjuk értetni magunkat, és meg tudjuk értetni azokat, akik hozzánk szólnak. Milyenek a spanyol szomszédok? Csodák. Nincs semmi utálkozás. Mit kerestek ti? Miért jöttetek ide? Fantasztikusak. Nagyon befogadóak. Nagyon kedvesek. Tehát azt a szót, hogy irítség például, azt hírből sem ismerik. A szomszéd, a Jóska, Pista, Bandi, akár Miguel, bárki csoda, segít. Megkéred valamire? Segít. Hm. És semmit nem vár el érte. Mindenki mosolyog. Mindenki kedves, és mindenki mosolyog úgy, hogy ugye tudja mindenki Spanyolországról, Spanyolország nem a gazdag emberek országa, munkanélküliség van, nehezen élnek meg az emberek, és mégis a nehezen megélő emberek tele életigenléssel. És plusz még az, hogy kevés pénzük van, és megteszik azt, hogy minden nap, még abból a kevés pénzből is, inkább beülnek egy kávé, nem dorbézolás, egy kávéra, egy kis sörre, vagy valamire, hogy kommunikáljanak. Mert azt mondják, hogy ha ezt nem tesszük meg, akkor mi értelme van az életnek? Igen.
látni, akkor meséljétek egy kicsit erről a házikóról. Ez egy, mert hogy azért itt nem csak egyszerűen az van, hogy ti elköltöztetek Spanyolországba, egy másik országba, hanem hogy konkrétan tényleg az off the grid, tehát hogy ez a ház, ez teljes mértékben egy sziget üzemű ház, ugye ez. Ti napelemet használtok, esővízet gyűjtötök, ugye? Tehát hogy itt semmi nem jön kívülről be. Semmi. És ez működik? Perfekt. Egy kicsit mesélj, hogy? Tehát mi a rendszer? Tehát honnan jön az áram? Az áram az napelemről jön, ide a kertbe tettük le. 6 darab 540-es panel van letéve, és bent a házban pedig mindezt fogadja 4 darab 3000-es lítium aksi. Minden rá van kötve, tehát a hűtőszekrény, a mosógép, mindent erről használunk, nevetve, röhögve bír el mindent a rendszer. Tehát, ha nem süt a nap, akkor 5-6 nap, de például 40% alá még egyetlen egyszer sem ment a töltöttsége. A víz pedig eső. Esővíz. Tehát esővíz. Még itt is összegyűlik annyi esővíz. Igen, van egy mennyi? 25-30? 30 ezer literes tartály itt a terasz alatt, amibe gyűlik az esővíz, és nagyon érdekes, ugye, hogy Spanyolország meg meleg, meg ugye kevés csap, ez a részen kevés csapadék, ez a picike tető, ez egy év alatt teleteszi ezt a tartályt. Itt a szomszéd kisvárosnak a kutyáról hozunk vizet, azt használjuk inni és főzni. De egyébként minden más, tehát a mosogatás, a mosás, a Fürdés. Még fürödni is tudtok? Még fürödni is tudunk. Minden nap. Ez mind erről megy, és kibírja. Mennyire van itt mondjuk télen hideg? Nem nagyon. Haj, de rossz. Mondjuk ezt most egyébként november 1-én ugye üldögélünk itt a napsütésben, tehát ez meg. Annyira van hideg, hogy januárban így szoktunk ülni. Aha. Tehát körülbelül így. Úgy van, a lábamon a szőr, az nem kopott le a hosszú nadrágtól. No. Egy év alatt. Annyit van rajtam hosszú nadrág. Sem ennyi. Megnézed az előrejelzést, és akkor azt mondják nappalra, mondjuk januárban 15 fok. Azért az nem azt mondod, hogy fúj, de baromi meleg van. Viszont 15 fokot mondanak. De a kisüt a nap. Hát így persze, ez akkor tök rövid gatya póló, mezitláb. Akkor rövid gatya póló, mezitláb. De mondjuk reggel, este az hűvösebb, akkor ezért már pulcsit is húzol. Úristen. Durva. mi a hosszú távú terv? Teljes önellátás, gazdálkodás, kisállatok? Ó, az nem. Na, az nem. A lelkünknek nagyon-nagyon jó élmény az, amit most így a kicsi kis bénakert kezdeményünkben megtapasztaltunk. Ez itt a fantasztikus kertünk. A két amatőr minden hibát elkövetve, ami létezik. Mi megcsináltuk a saját veteményes kertünket. Vettünk komposztot, mert a miénk még nem jó, és a komposztba paradicsom, csicseriborsó, cékla, bazsalikom, fokhagyma, újhagyma, szépen itt ilyen kis kövekre rá is írta az Eszter, hogy hol mi van, mert egyébként nem tudnák. Póréhagyma, ez valami tökféle. Na de hát aztán idáig jut az ember, mert hát ugye tényleg nem értünk hozzá. Hát meg azért itt elég extrém körülmények vannak. Hát nyáron nagyon-nagyon meleg volt, nem volt semmi csapadék 4 hónapig. Én öntöztem reggel, hát naponta egyszer legalább megöntöztem, hát de kiderült, hogy körülbelül ennyit ér az öntözés, semmit. Hát ez az... Nagyon finomak a paradicsomok, igaz, hogy akkorák, mint a körmöm. De abban annyi íz van. Egyébként nagyon-nagyon finom, csak hát a paradicsom az ekkora. De nem adjuk fel. Tehát ez mindenféleképpen szeretnénk egy kis kertet, amiben saját magunknak azt a kis kevés paradicsomot, cukkinit, hagymát, krumplit ültettünk. Hát itt igazából egész évben tudtok termeszteni. Egész évben. Tehát nagyon érdekes például, hogy a gyümölcsfák, amik itt körülöttünk vannak, itt ilyen nagyon érdekes almák vannak, úgy hívják, hogy körte alma. Nem láttunk még sehol ilyet. De például az alma, a narancs, az kétszer terem.
Jó, legközelebb jövünk, addigra már önellátó. Nagyon, persze, mindenféleképpen gyertek, de azért és valami csodát fogtok látni, mert előtte valónap kirohanok a kertészetbe, és ekkor a paradicsom palántákat fogok venni, és teleültetem az egészet. És talán azt mondom, hogy na, milyen vagyok már. Mennyire van itt meleg nyáron? Mert persze nincs hideg télen, de hogy akkor nyáron itt nagy meleg van? Nincs. Még az sincs. Még hát nincs olyan meleg, mint ami volt most például, ahogy néztük, meghallottuk Magyarországon. Tehát, hogy nyilván van, itt is volt 33 fok párszor, de inkább ami jellemző volt, ez a 28-30. Ezt mi tudatosan nézegettük, hogy hol van ez a fajta klíma, és ilyen szempontból jó, hogy ilyen magasságban lakunk, mert hogy... Azért lent a tengerpartnál egy 5 fokkal biztos, hogy több van. Hogy zajlik egy napotok általában? Tehát mit csináltok itt egy nap? Vagy festek, igen, vagy írok, vagy pedig van valami olyan közös tevékenység, amit megbeszélünk, hogy meg szeretnénk csinálni, mondjuk házat szigeteltünk jó sokáig. Mit csinálunk? Kijövünk, körülnézünk, azt mondjuk, hogy jaj, de jó idő, hogy nőjünk be a kocsiba, és menjünk le fürdeni. Nagyon sajnálom benneteket. Na jó, de hát ez itt van a példa, hogy ezt meg lehet ezt csinálni. Tehát, hogy ez is az elhatározásunk része volt, hogy ugye otthon azt vettük észre, hogy így túléljük a napokat, és tulajdonképpen azért vagyunk, azért dolgozunk, azért kelünk fel nap mint nap, hogy kipipálhassunk egy-egy napot. Kimondottan odafigyelünk arra, hogy úgy töltsünk időt, hogy ez ne csak a munkáról szóljon, ez ne csak a feladatokról szóljon. A pénzt, amit megkeresünk, azt ne a rezsire, meg nem tudom, mire kelljen költeni, hanem hogy az életre lehessen költeni. És hogy az élet számunkra éppen az, hogy mondjuk hazarepenni a gyerekekhez, vagy küldeni nekik egy repülőjegyet, akkor arra. De hogy ne vigye el az energiánkat az, hogy pénzt gyűjtünk arra, hogy életben is melegen tartsuk mondjuk a házat. Ja, hogy be tudjatok járni a munkahelyre. Igen. Pontosan. Igen. És plusz még a másik, hogy nagyon sokan azt gondolják szerintem, vagy azt gondolhatják, hogy jaj, de jó, itt kijött két olyan csávó, tele vannak pénzzel. Na, ez lett volna a következő kérdés. De, hogy tele vannak pénzzel, és akkor jaj, de itt most Spanyolországban itt megy a jaszkarizás. Szó sincs erről. Tehát szó sincs erről. Szó sincs arról, hogy tele vagyunk pénzzel, hogy tök mindegy, hogy most mi van, mert itt csak kijöttünk éldegélni, mint egy német milliómos. Nem, nekünk is ugyanúgy megvannak a problémáink, hogy miből, hogy hogyan jár az agyunk, folyamatosan próbálunk ezen gondolkozni, hogy miből töltsük fönmagunkat, viszont visszatérve az egész off-gridre, ez egy irtozatosan nagy segítség számunkra, hogy egyszerűen nulla rezsiből tudunk élni. Tehát tényleg itt vagyunk, és konkrétan... Ez az igazi rezsicsökkentés. Hát igen, hogy konkrétan arra kell költenünk, hogy eszünk. Azt meg lehet elég jókat itt enni. Igen. Hát, igen. És hát az árakat meg nem mondjam inkább, és majd vág ki. Tehát azért megnézed az itteni, meg az otthoni árakat, és elsírod magad. És ha valaki beleszeretett volna ebbe az életformába, akkor tud is benneteket követni, mert van nektek is most már saját YouTube csatornátok, úgyhogy nyugodtan promozzátok magatokat. Jaj, hát azt nem tudjuk, de valóban így van. Van milyen csatornánk van? Mondd el, vagy... Ola Finke, ez a neve a YouTube csatornánknak, és hogy elkezdtünk csinálni kis filmeket, és élvezzük. Tehát, hogy igazából... Ez a legfontosabb. Igen. Ennek ez az előtt, hogy viszonylag rendszeresen, igen, és örömmel és szívvel léleket csináltak. Igen, és szeretnénk majd... megosztani a tapasztalatainkat, vagy egyáltalán csak az életünknek bizonyos epizódjait, hát ha más számára is ez legalább egy kis töredéke örömöt szerez úgy, mint amit mi megélünk. Hát és plusz, ami még szerintem nagyon fontos, hogyha már promózzuk saját magunkat, amire én nagyon büszke vagyok, az az Eszternek a Silkart Design oldala, ahol a festményei fönn vannak. Jó, de az most ide hogy jön? Hát ezzel foglalkozom. Egy kis promó. Bocs, hát ezt megkérdezte,
hogy ja. mit csinálunk. Ja, igen. Festesz, mit Sejján festesz? Fest. Köcsögöt? Nem, nem köcsögöt. Hanem sejmet. Sejjen képeket. Igen, sejjen képeket festek. Igen. Jó, figyelj, abszolút, abszolút. Én azt mondtam, hogy ha most fölkeltette valaki érdeklődését a kedves nézők közül, akkor miért én be fogom linkelni, meg lehet nézni, ha nem köcsök, hanem sejjen festés, illetve a YouTube csatornát biztos vagyok benne, hogy egy csomóan fel fognak iratkozni. Jaj, látom, nagyon boldogok nézni. Lennénk, igen. És örülnék, és hú, nagyon. Na, komolyan. Úgyhogy nézzétek az Olaf Inget, ettől függetlenül nyilván a Kert TV-t is nézzétek, és ha nem tettétek volna meg, akkor arra is tessék feliratkozni, és ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, osszátok is meg, hogy máshoz is eljusson, és köszönjük szépen, hogy fogadtatok minket, és hát fantasztikus. Mi vagyunk nagyon boldogok, hogy itt vagytok velünk, és remélem jöttök még. Figyelj, most már nem ráztok le minket, mert a boldogság Spanyolországban is a kertben terem.